1984-ben kezdtem el foglalkozni az Adventure in Technos Dystopium cím alatt, Kaland technikai disztópiumban című sorozattal. Ez a sorozat fotósorozat volt tudományos múzeumokban, többnyire természettudományos múzeumokban, de vannak szeparált vagy technikai múzeumokban és medikai múzeumokban. Még ennél sokkal előbb kezdtem el, 78-ban, amikor Amszterdamba mentem, illetve költöztem, akkor a Frólik Múzeum óriási hatással volt rám. De visszaugrok még egyet, 1975-ben pedig lefotóztam a Medikai Vénuszt a Semmelweis Múzeumba. Szóval a múzeumhoz való viszonyom, tehát a Képzőművészeti Múzeumhoz való viszonyom természetesen nagyon erős, de az intézmény működését vizsgáltam, hogy működik a szelekció az egyén és az intézmény között. A patriarchális scientific discourse, tehát a patriarchális tudományos diskurzus hogy építi fel a saját mitológiáját, és hogy lehet ezt tetten érni. Mindahogy már sokat olvashattátok, a legfőbb programom 1975-től, de már korábban is a nő nézőpontja volt. Tehát egy nő hogy nézi azt a tudományt, amiből kizárták. Ugyanabban a módszerrel dolgoztam, mint az individuális mitológiánál még Magyarországon. Tehát az ábrázolást vagy a reprezentációt lefotózom és dokumentálom, és szembesítem a nézőt azzal, hogy mutatja azt a történetet. Egészen a felvilágosodás koráig mentem vissza, azaz az Age of Reasoning, amikor a tudomány megnevezte, kategorizálta és rendszerezte a természetet, de nem csak a természetet, hanem a valóságot, az igazságot. A másik nagyon fontos lépés volt ebben a munkámban, nagyon szisztematikus, intellektuálisan felépített műsorozatok, teljesen egymásra épülő műsorozatok, az Edith Simpsonnek a fiktív tudósnőnek a megkreálása. Tehát a tudósnő Edith Simpson, hogy bele tudjam helyezni az Age of Reason-be, tehát a felvilágosodás korába, azt a nőkritikát, a nőnézőpontot, amelyből én néztem a tudásnak a feltérképezését, azaz a felvilágosodás korát. A következő lépés teljesen organikusan beleépülve ebbe a sorozatba, a cynical reason, a cinikus ész, vagy a cinikus tudat nagyon fontos volt, mert az a felismerésem a paradigma változások miatt, tehát a valóság és az igazság képe, ami meghatározza a tudatunkat intézményi szinten, és ez a valóság és az igazság megkérdőjelezhető, elsősorban abból a szempontból, hogy a nők nem vettek részt benne. De hogy lehet ez egy igazság? Az igazságnak csak egy szelete lehet. És a cinikus reason abból indult ki, volt egy korábbi művem, hogy az egyik az agy volt, az apám agya, sokat foglalkoztam vele, sokszor megcsináltam az apám agyát, és az anyám szíve. A PS-ban volt is egy kis installációm, egy csoportkiállításon. Nem volt jelentős a kiállítás sem a mű maga, de az én szempontomból rendkívül jelentős volt. Először használtam azokat a testi metaforákat, tehát a test részeinek a metaforáit, ugye az agyatudattal, az ésszel van összefüggésben, a szív pedig az érzelemmel. És ebből a metaforából, a testnek a metaforáiból jött létre ez a mű, a cinikus reason, a cinikus ész és az agylábtörlő. Pontosan úgy néz ki ez az agylábtörlő, mint ahogy a gumilábtörlők, teljesen méretesen ugyanaz, mint egy lábtörlő, és ezt a lábtörlőt először egy ajtóval állítottam ki, és kinyitható volt. Tehát ez az agylábtörlő egy valódi ajtókeret és ajtószárny előtt feküdt a földön. És utána dolgoztam ki, hiszen ez korábban lehetett, ez talán 89-ben, 88-89-ben, amikor ennek az első formáját
formájával foglalkoztam, és a piramis, tehát hogy a hierarchia, hogy épül fel a társadalomnak, és a hatalom, hogy építi fel a piramisát. Alul van egy vastag réteg, ma már úgy nevezzük, hogy a 98%, és akkor fölül pedig az a kevés, aki uralja ezt a helyzetet. Uralja a tudást, uralja még az intuíciót is, uralja még az érzelmeket is. Tehát a tudás, az ész, az az egyetlen referenciája az embernek a tudásra és a valóság, igazságnak a meghatározására. Ez az agylábtörlő szerintem halálosan vicces dolog, mert ebben az agylábtörlő mellett kiállítottam annak az öntőformáját. Tehát az emberi agyak, tehát az emberi tudás, az emberi észnek van egy öntőformája, az az intézményi rendszer, ami meghatározza a tudásunkat. Egészen addig, míg egy paradigmaváltozás nincs, akkor az intézményrendszer azt tanítja, és valamennyien elhisszük, hogy a Föld mozog, vagy a Föld körül mozog a nap, vagy a nap körül mozog a Föld, de a paradigmaváltozás megváltoztatja az igazságot, és a valóságot, a valóságról való képünket is. Itt az agylábtörlő mellett az öntőformája is jelen van, mert ugye ezek az agyak később magas sarkú cipőbe kerültek, ugyanabban az öntőformában, a cinikus reason, a cinikus ész és a cinikus okozat, az ennek az első formája volt, azok az agyak viszont fehérek voltak. A feketeség itt, ami nekem fontos volt, hogy a feketeség, ami eltakar, ami láthatatlanná teszi azt a fajta igazságot, amit én meg akartam alatta kaparni, vagy meg akartam szerezni magamnak, illetve be akartam mutatni a művön keresztül a közönségnek. Tehát ott van ez az öntőforma, és ez az öntőforma, ez még nagyon érdekes, hogy ez Magyarországon készült, ez egy anekdóta, de ez egy valódi történet. A gumi, az anyaga, ez a fekete anyag, ez autógumi. És nagyon kerestem egy autógumis öntőt New Yorkba, de nem találtam. Úgyhogy az öcsém Csömörön, Budapest mellett talált egy öntőt, aki nekem kiöntötte ezeket az agyakat és a lábtörlőket.